Az első gyermekem 2019-ben született egy budapesti kórházban. Volt egy fogadott orvosom, igazából bizalmi kör vett engem körül, biztonságban éreztem magam végig. Tehát azt először leszögezem mindenképpen, hogy nekem jó élmény volt nagyon az első szülésem. Előzményként nekem volt egy pár dolog a batyumban. Tehát én is császármetszéssel születtem, a testvérem is császármetszéssel született. Nem gondolom, hogy alaptalanul, de végül is otthonról nem tudtam úgy magamba szívni azt a tudást, ami egy élettani szülésnek a része. De egyébként azt gondolom, hogy főleg így, amilyen közösségekbe kerültem, illetve a férjem családján keresztül is csupa olyan példával találkoztam később, ami azt támasztotta alá, hogy hát a szülés az egy természetes dolog, az megy magától, általában nem jelentkezik semmiféle probléma közben, és én abszolút erre a vágányra is álltam rá. És arra is vágytam ezzel együtt, hogy ez egy jó élmény legyen, mert láttam, hogy létezik az a szülés, ami jó élmény, igenis. És megéreztem, hogy ennek van jelentősége az ember életére nézve. És akkor, amikor várandós lettem, nagyon örültünk, és igyekeztem ezt az utat járni, az akkori tudásomnak megfelelően, és röviden el is mondom, hogy hogyan zajlott. Otthon délután 5 körül éreztem egy pukkanást, és akkor eltelt már egy 3-4 óra. Tehát este 8 körül indultunk, értünk be a kórházba, egy ilyen félórás időintervallum, most már nem emlékszem pontosan. És akkor, ahogy már vizsgaasztalon voltam, akkor ott már egy jóval nagyobb adag magzatvíz távozott, úgyhogy akkor már nem volt kérdés. És mondták is, hogy hát itt nagyon hamar a végére fogunk érni a dolognak, mert már bő 2 ujjnyira ki vagyok tágulva. De hát aztán utólag már tudom, hogy ott megállt egy kicsit a folyamat, ez a tipikus 2 ujjnyibe megyünk a kórházba, kizökkenek, stb. Azért ott megtette a hatását. És akkor szép lassan újraindulgatott olyan késő este, 11-12 óra felé. De egyébként nekem nem rendeződtek ilyen pontos időintervallumokra a fájások. Bementem egyébként a zuhany alá, és az is nagyon jó volt. Volt egy kád is a szülőszobában, de akkor még nem mertem megkérdezni, hogy azt lehet-e használni, vagy mi van vele, stb. Nem is nagyon ajánlották föl. Hát utólag is egyébként, tehát ez már így érdekes szituáció, hogy tök szívesen belementem volna, és lehet, hogy jót is tett volna. A szülésznő nagyon kedves volt, mindig felajánlotta, hogy olyan pózba legyek, ahogy szeretnék. Egyébként sokszor kívánkoztam föl az ágyra, mert nagyon fáradt voltam, és akkor még ő próbált ösztönözni, hogy próbáljak meg így támaszkodni, úgy támaszkodni, legyek függőleges, stb. Meg a férjem is nagyon sokat segített ebben. Igen, és akkor jött a hajnal 2-3 óra körüli időszak. Fogalmam sincs, hogy én akkor pontosan hol álltam a folyamatban, de hát most már azt tudom, hogy erősen tudatmódosult állapotban lehettem. És akkor úgy jobban megtorpant a folyamat. De vártunk 1 órát, én pihentem, és akkor minden indult újra magától. Tehát, hogy arra a pihenésre nekem szükségem volt, és ezért nagyon hálás vagyok, hogy ott ez így felismerésre került. És aztán szerintem hajnali 4-5 körül hívták be az orvost, aki egyébként szintén nagyon kedves volt, meg jól kezelte a szituációt, hogy távol maradt, nem avatkozott bele a dolgokba, csak csendes megfigyelőként úgy bátorított igazából. És hát nem telt el sok idő, és akkor 3-4-6 körül megszületett a kislányom. Egyébként a háton fekve történt a kitolás, ebben nem is volt ott kérdés, meg szerintem, tehát én is már annyira kívánkoztam a fekvés irányába, hogy emiatt sem vetődött fel bennem, hogy ezt nem így kéne, vagy lehetne máshogy is. Hát akkor még nem tudtam, hogy igazából mondjuk a medencénk átmérője nem feltétlenül úgy a legkedvezőbb, de tényleg, tehát ott és akkor ez így nekem kerek volt, meg jó élmény. Gátmetszésem is volt, akkor is ezzel így jóban voltam, utólag már mást gondolok erről, de az élményt az nem befolyásolja. Igen, és aztán a kórházi napok. Hát az, amire azt mondom, hogy az a soha többet kategória. Tehát bekerülni az 5 ágyas szobába.
Olyan magasan volt az ágy, hogy az ember alig bírt lemászni. Olyan szorosan voltak egymás mellett az ágyak, hogy baba és ágy, és akkor azt se tudod, melyik irányba. Ha egyik oldalon ott hagytad a papucsodat, akkor gondolkodsz, hogy akkor hogy menj körbe, mert undorító a padló és társai. Hát a segítségnyújtás is egy érdekes téma volt ott, akkor épp az ügyeletben lévő csecsemősökkel. Meg amit nagyon bánok, az, hogy első éjszaka senki nem mondta, hogy lehet veled is a baba. Mert én tudtam arról a szokásról, hogy hát első éjszaka még bent tudnak lenni a csecsemőosztályon, és akkor a következő éjszakákon van a roomingin. És valahogy az annyira belém ivódott, mintha ez kötelező lenne, és fel sem merült bennem, hogy magamhoz vehetem, mert hát persze milyen jó lesz aludni, hát nem aludtam egy percet se, nyilván adrenalin is dolgozott bennem. És ez így utólag egy rossz élmény, hogy ott mi lehetett a kislányommal. Ez egy kicsit feldolgozandó, de észre tudom, hogy azért nem haragudhatok magamra, hogy akkor valamit még nem tudtam. De aztán másnap átkerülhettem egy kétágyas szobába, az úgy valamivel jobb volt. Annak se volt fürdőszobája, és akkor az a közös mosdó, fürdő, hát az valami elképesztő. Tehát beszélnek arról, hogy a kórház biztonsága, meg a bacik, meg stb., de hát ez mikére? Tehát, hogy így annál undorítóbbat ritkán látni, mint amit ott láttam, se baj. És egyébként akkor még a szülésnek hát további lehetőségei kapcsán én nem tágítottam még a szemléletemet a kórházon kívüli helyszínekre, sőt, tehát azt gondoltam, hogy hát nyilván, ha bármi történik, igen, mi az a bármi, ugye? Hát akkor mit csinálnak? Hát akkor otthon szülnek, hát úristen, milyen hóbort, hát boszorkányruhás, nem tudom kik, és milyen felelőtlenek, meg hát biztos, hogy valami romantikáért csinálják, és hát hogyha azt romantikának hívjuk, hogy a gyerekemnek a legjobbat akarom, meg tudom, hogy biztonságos, akkor végül is lehet romantika, de szép lassan kinőtte az a gondolat is bennem magát, hogy rájöttem, hogy ez azért nem így van, és akkor ez is egy ilyen felismerés az életben is, hogy hogyha az ember informálódik, meg mások élményeit is számba vehetőként tartja számon, tehát nem azt nézem, hogy neki mi a kényelmes, hanem ebben tényleg van valami, amit ő mond, és hogy neki ez az élmény kellett, és hogy minden lehet szubjektív is, és megalapozta a döntését, akkor igenis erre lehet építkezni az embernek a saját életében. És így szép lassan már éreztem, hogy más út is van, sőt engem más út is nagyon érdekel, tehát nem feltétlenül a kórház falai között éreztem már akkor a legideálisabbnak, hogy ha lesz még kisbabánk, akkor hol szülessen. De ezek ilyen távlati tervek voltak, meg inkább csak ilyen plátói vágyak, mert akkor azért még ott álltak előttem ezek a kérdések, hogy de ehhez mit fognak szólni mások. Mindenesetre igen, a tudásra szomjaztam, és amikor várandós lettem, akkor csak a bábát hívtam föl az első pillanatban. És azért az is sokat mondó, hogy én egy alapvetően nagyon kockázatkerülő típus vagyok, közgazdászként végeztem, tehát meglehetősen racionális gondolkodású, tehát közel sem a romantika vezérelt abban, hogy otthon szeretnék szülni, hanem egyszerűen annyira sok pro és kontra érvet szereztem mind a kórházi, mind az otthonszülés kapcsán, hogy én már csak az otthonszülést éreztem igazán biztonságosnak, főleg az akkori körülmények között, tehát ez 2021 második felében volt aktuális, hogy én várandós lettem, és akkor már ugye a Covid kapcsán kialakult helyzet, akkor a hálapénz eltörlése kapcsán kialakult személyi változások, meg minden olyan bizonytalanná tette azt, hogy én vajon kórházi berkekben részesülhetek-e abban a szemléletmódban, amit én jónak tartok. Mert megmondom őszintén, nekem nem is az volt a fontos, hogy hol vagyok, hanem az, hogy milyen kezekben.
és hiába mondta volna XY, hogy valamelyik kórháznak ez a protokollja, meg a másiknak amaz, és hogy akkor a legilyen család, meg bababarátabbat lehetne választani. Egyébként akkor már nem is lehetett választani, de hát ha ott kifogok valakit, aki nem így gondolkodik, akkor hiába. És valahogy a bábámmal meg ez egyértelmű volt nyilván, és akkor ezért éreztem, hogy ez az én utam, vagy a mi utunk. Egyébként ez a várandóságom is eseménytelenül zajlott, mármint hogy nem volt semmiféle komplikáció. Azt érdemes kiemelnem, így a várandóság alatti részből, hogy nekem mind a lányommal, mind a második gyermekemmel, a kisfiammal viszonylag korán kezdődtek az ilyen jóslófájások, vagy keményedések, vagy minek lehet mondani, inkább ezek szimpla keményedések. És éppen ezért, amikor a kisfiam ténylegesen elindult, akkor azért nehezen felismerhetővé vált számomra. De amikor hajnalban éreztem, hogy valami történhet, akkor ugye a sok tudás, amit magamba szívtam, hogy második, harmadik gyereknél ez le is állhat, bárhányszor meg újraindulhat, amíg nem rendszereződik, meg nem telik el X idő, meg nem tudom, addig csak nyugodtan vegyek és cselekedjek a napszaknak megfelelően. Egyébként így is tettem, talán túlságosan is. És akkor, amikor az anyósom elvitte a kislányomat nagyjából 11:30-3:12 tájékán, akkor gondoltuk, hogy na, akkor felfújjuk a medencét, vagy felállítjuk, meg megtöltjük vízzel, fel is hozta férjem az autóból, meg úgy akkor neki készülünk, hogy ahogy elképzeltük, ott megterítünk a dolognak. Meg is ebédeltem még délben, egy párszor lemásztam a székről, amikor megállítottak a kontrakciók, de azért ugye a gulyás még úgy lecsúszott. És akkor mire a férjem feljött még valamivel, nem tudom már mi volt az, akkor éreztem, hogy nekem a mosdóba is ki kell menni, és hát én onnan nem bírtam aztán megmozdulni. És akkor ott éreztem, hogy egyre sűrűsödnek, meg hosszabbodnak, és ez a nem tudok mozdulni kategória, és akkor megint hívtuk a bábát, aki mondta, hogy jó, akkor úton van. De egyébként az lehengerlő volt, hogy ő milyen nyugalommal vette föl a telefont. Tehát nyilván a férjem hangján kicsit érezte az izgatottságot, hogy itt már érzi, hogy a vége felé járhatunk, de mindent a legnagyobb természetességgel válaszolt meg, és ezáltal egy olyan nyugalmat árasztott a férjem felé is, és azt közvetítette, hogy minden rendben van. Hogy oké, akkor örülünk annak, hogy így zajlik minden. Arra még volt energiám, hogy elmondtam a férjemnek, hogy hozza közel a szülőszéket, meg tegye alá a dekubituszt, mit tudom, és akkor átsegített. Ezt még nagy nehezen megcsináltam. És akkor, amikor már így meg tudott győződni a férjem róla, hogy tényleg már ott egy fejbúb, akkor a bába egyszer csak már nyitotta az ajtót, mondta, hogy minden rendben van, vagy kérdezte, és már ott is volt, és már a kezében is volt a kisfiam szinte, tehát hogy tényleg egy kontrakció volt, amit így együtt eltöltöttünk, és aztán ez már délután 1 volt, tehát hogy 1 óra leforgása alatt jutottunk el ide onnan, hogy én bekanalaztam a gulyást, és mondtam, hogy jó, akkor azért már végül is jöhet. Igen. De hát szertefoszlott mindaz, amit elképzeltem, aminek igazából így tehát a romantikának lehetne hívni, és mások csak ezt látják nagy jelentőségűnek, hogy valaki az otthonszülést választja. De nyilván ez így volt kerek, meg így volt jó élmény. Egyébként nagyon pici sérülésem volt. Én mondtam, hogy igen, inkább varják össze, de akár úgy is lehetett volna hagyni. Dacára annak, hogy ilyen rövid volt végül is az aktív vajúdás. És tényleg annyira egyedi minden szülés, és annyira ez is mutatja, hogy egyáltalán nem lineáris, hogy érkezünk meg a végére. És ezzel lehet azt is tökéletesen alátámasztani, hogy miért tud káros lenni, amikor szabályos időközönként ellenőrzik, hogy egy szabályos mértékű tágulás követhetően nyomon egy szülőnőnél. Ráadásul sokszor különböző emberek, és akkor papírról nézik, hogy még itt tartottunk, most meg ott tartunk, és akkor eldöntik, hogy ez rendben van, vagy nem. Mihez képest? Sőt, még azt is lehet tudni, hogy olyan is létezik, hogy ha valaki megijed, akkor
akkor visszafelé halad a folyamat. Tehát, hogy akkor azt meg hogy tartjuk számon. És valahogy ezt a gondolkodásmódot annyira hálás vagyok, hogy magamévá tettem. Hogy ez nem egy gépek vagyunk, és hogy ahogy ki lettünk találva, valószínűleg úgy lettünk kitalálva, hogy ez működjön az esetek többségében. Én sosem voltam annak a híve, hogy ilyen iskolák legyenek, hogy így jó, vagy úgy jó. De annak igen, hogy mindenki rendelkezzen információkkal, méghozzá teljes körű információval mindenről, és ő maga dönthessen ezek fényében. És hol keressük itt a dolgok lényegét, ha nem ott, hogy ha egy család születik, egy élet születik, akkor igenis az egy öröm, és annak a körülményei nagyon sokat jelentenek, hogy azt az ember hogy raktározza el, hogyan áll a kisbabájához. Az a kisbaba mit táplál a világ felé, vagy miből tud ő táplálkozni a 0. perctől fogva. Nagyon tetszik az a megközelítés, miszerint hogyha egy életben úgy tud indulni a baba, hogy mindent megadunk annak érdekében, hogy gördülékenyen fejlődhessen és alakulhasson az anya-gyermek kapcsolat, akkor azt tekintsük úgy, hogy rögtön a zsákunkban már ott van egy nagy szikla, amit betettünk, és az úgy van jól. De ha ez nem így történik, akkor szép lassan, akkor kavicsokból is megtelhet ez a zsák. Tehát tényleg nem szabad semmit örökre eltemetni, de mennyivel egyszerűbb rögtön oda tenni azt a nagy darab követ egyben. Tehát megerősítő volt számomra, hogy otthon szülhettem, és megtapasztalhattam annak a valóságát is, amit előtte én csak így elméletben dédelgettem, hogy az tényleg ez mennyire ideális egy gyereknek is, meg a családnak is, mert hát az otthon töltött napok is összehasonlíthatatlanok voltak a kislányom születésekor tapasztalt kórházi napokkal. Tehát, hogy senki nem korlátozott abban, hogy hol és mit csinálok, eszem, zuhanyzom, mennyit alszom, hát tényleg az alvás, hogy senki nem jött fölöslegesen nézegetni minket. Elmondhatatlan, tényleg. És ha lesz még gyermekem, biztos, hogy megint erre az útra fogok lépni.